Én egyébként egy befolyásolható alkat vagyok, ami fura, és mostanában fedeztem fel. Teljesen ki voltam borulva, hogy én örökké ronda leszek és csúnya. Fú, a gonosz nők. Borzasztó. Tehát, hogy szerintem sokkal jobb világ lenne, hogyha nem lennek gonosz nők, és szerintem a nők gonoszabbak által, mint a férfiak, ami tök érdekes. Azt gondoltam még 20 évesen, hogy majd 30 évesen családanya leszek, meg már lesznek gyerekeim. Jézus Isten, ez szerintem én vagyok. Tényleg ez lesz a vége, tényleg, hogy... Tényleg, hát ez lesz a vége. Olyan ciki. Régen az, hogyha valaki megszűnt híradó műsorvezető lenni és beült egy magazin műsorhoz, azt jelentette, hogy mehet egy férfi magazinokba vetközni. Tényleg? Hát majd legalábbis így ő megmutathatta az emberi oldalát. Várjál, az emberi oldala is, ha megmutatja egy férfi magazinba magát, az nagyon távol van nálam egymástól. Hát nincs olyan összeg vagy olyan magazin, ami vele vetközni. Fürdőruhára, nyilván. Hát most nyilván a fürdőruha az kicsit azért más dolog, mert az ember a Balatonon is, meg a nem tudom, tengerparton is fürdőruhában van, de neked nem mennék el fürdőruhás fotózásra sem szerintem. Hát nem a külsődből élsz. Nem. Bár az én műsorvezetőnek szerintem az is benne van egy picit talán. Mindig az eszközöd is, persze. De nem az a fő. Nem az a fontos. Meg nem feltétlenül kell tökéletesnek lenni attól még, mert a külsőd is valamilyen szerepet játszik a munkádban, nem? Igen. Vagy benned mennyire van meg ez a vágy, hogy... Tökéletesség vágya? Hogy tip-top legyél, igen. Hát bennem van, meg fontosnak tartom azért, meg azért hazudnék, ha azt mondanám, hogy belenézik a tükörbe, akkor én, nem tudom, tökéletesnek látom magamat. Szóval, hogy szerintem, mint ahogy mindenki, egyébként ez szerintem egy... Óriási kérdés, hogy miért van az, hogy ebben a, nem tudom, hogy ez mindig is így volt-e, vagy csak én érzem így, ez egy ilyen buborék jelenség, de hogy azt érzem, hogy most egy olyan időszak van, hogy mindenki önbizalom hiányos. Hogy ez most a social media megerősödésétől van, vagy valami mástól, így én is azért van, nem is kevésszer, hogy belenézzék, és csak a hibákra fókuszálok. Úgyhogy fú, nem is tudom, mi volt a kérdés, hogy mennyire fontos az, hogy tökéletes legyek, tehát nyilván egyáltalán nem tartom magam tökéletesnek. És ez akkor időnként nyomaszt. Igen, azért előfordul, igen, tudod, ez a kevés hajam van, csálék a fogaim, nem tudom, pattanás, most pont, úristen, a héten az első reggelim most volt reggel, ugye azért vagyok egy picit talán ilyen indisponáltabb. Az első nap az új szerepedben. Az első nap az új szerepemben, igen, plusz előző nap is egész nap forgattam, hétfőn meg azért mentem be korán, mert hogy megnéztem az egész napot, tehát most ez minden napom ilyen nagyon zsúfolt koránkelős volt, tehát keveset aludtam, és tehát a hétfőn keltem arra, hogy óriás pattanás az államon, mondom, annyira jó, hogy megtisztelte a bőröm, a szervezetem ezt a váltást, ezt az időszakot egy ilyennel, szóval azért van, hogy idegesítenek a bőr problémák, nyilván a sminka segít. És ha megnyernéd a Lotto 5-öst, mi lenne az első dolgod? Fú, világkörüli út, meg a szüleimnek lehet kettőt, vagy csak egyet? Mindig egyet? Hát nem mennyi pénzzel jár majd Lotto 5-ös szerinted? De hogy első dolog, tehát hogy, ja, hogy párhuzamosan, mert hogy tudti, hogy a szüleimet vagy útra küldeném, vagy vennék nekik valami óriási kastélyt, vagy nem tudom, valami nagyon nagy házat, valami nagyon luxust, hogy így... Magyarországon? Hát igen, szerintem meg nem mennének el külföldre a nyelvi korlát miatt, de én is közben, én viszont külföldre mennék egy ilyen világkerüli útra, vagy Amerikába, vagy valami utazás. Tehát befejezni a munkát egy időre, és egy picit, élvezni akarnád az életet. Egy picit igen, mert azért az elmúlt 8,5 év az azért járt lemondással mondjuk utazás tekintetében. Tehát oké, hogy az ember egy évben egyszer, vagy ha megoldja, kétszer elmegy nyaralni, de az nem olyan agyban sem, hogy közben bármi történhet, azért híradósként akár nyilván a világ végéről nem rángatnak vissza, de még ad abszurdum az is megtörténhet, más úgy pihenni, hogy tudod, hogy egyébként mondjuk egy hétre mész, és aztán jönnöd kell vissza. Úgyhogy szerintem utaznék egy nagyot. Oké. Okay. És egy napra kinek a bőrébe bújnál? Megnézném Oprah Winfrey egy napját egyébként. Gyönyörű háza van, nagyon sok emberre hat, nagyon jó könyveket olvas, nagyon vagány, nagyon jól beszél, és sok emberre ezért nyilván hatással van, úgyhogy én most ő jutott eszembe. Kik azok az emberek, akik a legjobb hatással vannak rád? Azért nehéz ez a kérdés, mert honnan tudod, hogy az jó hatása? Nem érzed? Nem érzed, hogy valaki jó hatással van, hogy inspirál, vagy megnyugtat, vagy érti, amit gondolsz, és ezért önmagad lehetsz mellette, tehát én ilyenre gondolnék. Értelek, jó, egy kicsit segít, hogy egy kicsit ezt így körbeírtad, mert így máshogy gondoltam elsőre. Barátaim alapvetően, nekik nagyon jó hatással vannak rám, meg a párom, nagyjából szerintem ennyi.
Én egyébként egy befolyásolható alkat vagyok, ami fura, és mostanában fedeztem fel. Egyébként a pszichológusom is nagyon jó hatással van rám, talán őt is mondhatom, és ő is egyébként nagyon inspirál engem, úgyhogy így ez a hármas. És a befolyásolhatóságot hogy érted, hogy nagyon átveszed a környezetednek a reakcióit, vagy a állapotait? Nem, hanem észrevettem, hogy van egy döntési helyzet, vagy van valami, amiről véleményt kell formálni, akkor én hajlamos vagyok meghallgatni több ember véleményét, és aztán azon kapom magam, hogy kicsit az, de aztán kicsit az is igaz, és azért így lavírozok ebben, hogy most kinek higgyek, ki az, aki jobban van hatással rám, vagy kevésbé, és akkor azt most jöttem rá, hogy a határaim meghúzásával van nyilván problémám ebből adódóan. Úgyhogy ezt a befolyásolhatóságot, ezt próbálom felismerni, minden egyes helyzetben ezt így tetten érni, és ezen kicsit talán változtatni, mert egyébként nem hozok nehezen annyira döntést, nyilván attól is függ, milyen szintű döntésről van szó, tehát azért nehogy képzeld el, hogy a boltban nem tudom, mit vegyek meg, mert vacilálok, bár amúgy ilyen is van, hogy egy nagy döntést meghozok, akkor utána pont, hogy nehéz egy kicsi döntést meghozni, de azért igen, ezt észrevettem magamon. Mi az a tulajdonságod, amit nem szeretsz magadban, ha már itt tartunk? Hát ami új, az ez, hogy a határokat nem húztam meg, és nem húzom meg. De most ezen nagyon-nagyon erősen dolgozom, és azt hiszem, hogy például az első lépése az volt, hogy váltottam most. Ugye a Híradót 8,5 év után abba hagytam. És ez nekem egy nagyon-nagyon új felismerés. Főleg úgy nagyon durva, hogy én azért hosszú évek óta járok pszichológushoz. Kisebb kihagyásokkal. Hát most, akiben most dolgozom, hozzá szerintem 1,5 éve járok. 2 hetente. Tehát, hogy... És nagyon mély, és nagyon érdekes, és tényleg az ember napi szinten tud meg magáról dolgokat, meg nem tudom, te jársz, de ugye azt szokták mondani, hogy ugye a két foglalkozás között történnek a dolgok igazából. Ahogy mi az, ami megérik, meg az, mi változik, meg ami hatása van rád. És hogy mégis valahogy, pont azért, mert valószínűleg témám, én bármikor a határok így szembe jött, mint témakör, egy nem tudom, önismereti könyvben is akár, akkor így, lapoztam át, mert ez nem az én témám. Ha leülhetnél beszélgetni bárkivel, élő vagy holttal, ki volna az? Szerbontól. Na, ezen nem kell gondolkodni sokáig. Én nagyon szerettem őt. Azt hiszem, hogy ha meg olyan nagyon-nagyon korán, akkor tök máshogy alakult volna az irodalomoktatás. Tehát ő biztos, hogy egészen máshogy alakította volna, megreformálta volna, és szerintem egy annyira fantasztikus ember lehetett, annyira szívesen megismertem volna, annyira tényleg mindenkinek a magyar irodalom történetét el kell olvasni, és megérti, hogy az irodalomról így is lehet szellemesen beszélni, hogy közben meg is érted, de nevetsz is rajta, mert tényleg vicces volt a fickó, meg hát így azért beszélgetnék vele a könyveiről, mert nagyon-nagyon jó író, ugye, beutaznám vele Olaszországot, úgyhogy szervantal. Hát ezt megértem. Mondj egy mondatot, amivel a legjobban megbántottak életed során. Gyerekkorból beugrott egy kép egyébként, amivel megbántottak, de nem emlékszem pontos mondatra, de annyi volt igazából, hogy 17 évesen nekem volt egy ilyen, betört a fejem, leestem a lépcsőn itt kicsit. És akkor, hát akkor viszont kifejezetten hiú voltam szerintem, és teljesen ki voltam borulva, hogy én örökké ronda leszek, és csúnya, és mi fog történni az arcomon van. Nyilván akkor nem realizáltam, hogy ez most mennyire maradandó. Nyilván nem látszik túl sok minden, szerencsére. És akkor volt az, hogy én szerintem ilyen letargiába süllyedtem, és napokig csak bömböltem a szobánkban, és akkor nem vigasztaltak meg, hanem azt mondták, hogy fejezd most már be. Na ez kicsit ilyen kis törés, tudod, nekem. Egyébként lehet, hogy nem 17-16, inkább 16, de azért már azért... Tehát, hogy nem vették komolyan nem, a te problémádat. Igen. Ilyen érzelmi kommunikációban azért voltak hiányosságok gyerekkoromban. És ez mondjuk például nehézséget okoz ott, meg ez mondjuk beugrik, hogy ilyen bántás, és ezért is valószínűleg az emberben mindig benne van az a gyerek, az a pici gyerek, nekem is megvan a pici ági, mindenkinek megvan a pici énje, és ez a történik valami, és megvigasztalásra szorul, ez biztos innen ered, hogy erre mindig nagyon vágyom, hogy úgy legyen az a... Meg hát nyilván egy párkapcsolatban az ember egyébként is vágyik erre, de hogy ott valahogy nekem szerintem ez különösen erős. Na, az például eszembe jut, hogy azzal megbántottak. Milyen helyzetben érzed magad magányosnak? Érdekes, nem nagyon szoktam a magány érzését érezni. Én jól el vagyok magammal, ami fura, mert régen, ez is egy nagyon nagy változás az életemben. Én mondjuk 10 éve még biztosan nem tudtam volna egyedül mit csinálni, bár arra szinte még nem jutottam el, hogy elmerjek utazni egyedül. Ez még nincs meg, pedig nagyon szeretném. Azért így keretek közé szorítom magam. De félsz? Szeretnéd, persze. De félsz tőle? Persze.
Persze, félek, aha, hogy mi történhet, meg valami olyan helyzet van, akkor most hogy oldom meg? Én nagyra becsülöm azokat, akik egyedül elindulnak, és mennek akár, meg akár egy Londonba is. Úgyhogy nekem az még így egy ilyen hiány, és egyszer meg szeretném ezt megugrani, és tudom, hogy egy nagyon, nagyon jó élmény lesz, még ha nehéz is. Nem igazán érzem magányosnak magam, mert hogy a könyvesboltom apropóján is egy fantasztikus csapatom van, nagyon-nagyon csodálatos barátaim vannak, párkapcsolatban élek, imádom a családomat, tehát inkább pont az van, hogy annyira sok ember vesz körül, és annyira szeretnék tudni szétszakadni, hogy mindenkivel tudjak időt tölteni, és így is néha a lelkismeretfordulásom van, hogy mennyire keveset találkozok A-val, B-vel, C-vel. Illetve most nem azért mondom, mert hogy mindig visszajutok ide, de hogy szerintem nem magányos az, aki olvas, és akinek van ráadásul egy erre épülő közössége, tehát hogy én nem érzem magam soha magányosnak. Mely tulajdonságot tartod legfontosabbnak egy nőben? Szerintem a kedvesség. Szerintem az nagyon fontos, és annál nincs kiábránítóbb, amikor egy nő nem kedves, bunkó, vagy mondhatnék még erre jelzőket, tapló vagy proli, vagy gonosz. Fú, a gonosz nők, borzasztó. Tehát, hogy szerintem sokkal jobb világ lenne, hogyha nem lennek gonosz nők, és szerintem a nők gonoszabbak által, mint a férfiak, ami tök érdekes, vagy nem lennek féltékenyek, vagy irigyek. Ja, ez egy tök jó kis halmaz, az ilyen irigy, gonosz, féltékeny, ezeket kellene kicsikét így mondjuk egy nagy kedvesség bombát rájuk dobni, és akkor hát, ha legalább a, nem tudom, 70%-a kedvessé válna, akkor azt mondom, sokkal erőrébb lennénk mi is, és az a durva, hogy ők is. És ezért érdekes, hogy az emberek mitől van az, hogy nem tudnak ilyen tényleg kedvesek lenni. Mert hogy jobb lenne az életük. Igen, lehet, hogy kéne egy ilyen kihívás, igen, hogy mondjuk próbáld meg, hogy egy 10 napig, vagy 20 napig, vagy 30 napig direkt kedves vagy. Ha megerőszakolod magad, akkor is kedves vagy. Szokássá válik, aztán szépen beépül. Ez egy tök jó kihívás mozgalom. Indítsunk egy ilyet, hogy tényleg egyszerűen a kedvesség szerintem. És abból adódik a hála, és ha még hálás is vagy, akkor... És egy férfiban melyik a legfontosabb tulajdonság szerinted? Humor. Intelligencia, nem tudok különbséget tenni. Tehát nyilván, akinek van humor, az hozzá, hogy intelligens legyen. Egyébként igen, összefügg. Kinek kellene köszönetet mondanod az életedben, és miért? Hát a szüleimnek biztos, mert én rengeteget köszönhetek szerintem nekik alázatról, szorgalomról, meg kitartásról. Pont most mennek nyugdíjba, látod, változások vannak. Mind a ketten most megy nyugdíjba, tök durva, hogy ezt így egyszerre változik ekkorát az életünk. Én nem nyugdíjba megyek, de ugye tudjuk, már erről beszéltünk. A szüleimnek mindenképpen, de közben a mentoraimnak is nagyon sok hálával tartozom, akik akár egyetemen, vagy akár egy-egy helyzetben, az RTL-ben, vagy előtte még a Szegedi TV-ben segítettek, vagy legalább felismerték bennem a lehetőséget. Úgyhogy szerintem nekik is nagyon hálás lehetek, de mondjuk így magamnak is, hogy így tettem érte, hogy így ezek a lehetőségek adódjanak, és hogy így... Tudok máig szorgalmas lenni, kíváncsi, meg nagyon szeretek tanulni, és most is az a vágyam, hogy tanuljak, hogy nem csak így beülök a reggelibe, és akkor majd így lehozom rutinból, hanem én szeretnék fejlődni, szeretnék nagyon-nagyon jó műsorvezető lenni, és ez fontos, meg hogy hát igen, gyakorlatilag ez. De ez nagyon-nagyon klassz, hogy magadnak is köszönetet tudsz mondani, tényleg, és ritka. A nap, amit újraélnél, melyik nap volna? Csak azért, mert most annyira aktuális, hogy nekem annyira egy fantasztikus dolog volt az, amikor a szemben ülő Détót Andrással volt az első castingom az RTL-ben a híradós pozícióra, és emlékszem, sose felejtem el, hogy egyszerűen az a lehetőség, hogy engem behívtak ebbe a televízióba nulla hátszéllel, egy ilyen kis riporterként, jó, mondjuk a sportklubban vezettem műsort, de azért az egy tematikus sportcsatorna volt, kevesen láttak. Nekem most lehet, hogy attól, hogy most élem meg ezt a nagy váltást, ettől ekkora nagy, előjönnek ezek a régi nagy emlékek. Az egyik kollégámtól pont meg is kaptam bekeretezve Sinka Zoli szerkesztőtől ajándékba a búcsúbulimon az első adásképet. És olyan fiatalka voltál, nagyon, nem? Én is emlékszem rá nagyon, az elején. Nagyon, és egy kis rövid hajam volt. Igen. Andrus mondta, hogy nem is emlékezett, hogy ilyen rövid hajam volt. Pedig de. Szóval, hogy nem az volt az a nagy pillanat, az is nyilván hatalmas pillanat volt, és annyira jó, hogy most így bekeretezve is megvan, hanem az, amikor a lehetőséget megkaptam,
hogy így, amit tudod, mindig mondták, hogy jaj, tök jó, hogy Szegeden tévézel, de hát ó, hát Budapest, ó, hát ez oda se, oda aztán a szereposztó dívány, meg az anyuka, apuka, ismerős nélkül nem lehet eljutni, és hogy basszus, mégiscsak tudott sikerülni, nyilván a szerencsés kellett hozzá, meg a helyzet felismerés, meg részemről a szorgalom, meg talán némi tehetség, de hogy az egy nagy pillanat volt, amikor a lehetőséget megkaptam. És akkor ugráltál örömedben, vagy hogy fogadtad a Sírtam. hírt? Sírtam, akkor nagyon-nagyon meghatódtam, és egyébként az a durva, hogy most már el tudom úgy mondani, hogy most nem sírok. Nagyon sokáig, amikor az felmerült és megkérdezték, akkor ugyanúgy képzeld el, sírtam magam. És mit kérdeznél egy jóstól? Hú. Jártál már valaha jósnál? Nem. Nem mernék egyébként elmenni, mert én nagyon félek attól, hogy olyat mond, ami befolyás, ha már befolyásolhatóság, ami olyat mond, ami valahogy akár tudat alatt irányítja az életet, hogy befolyásolja az életedet. Úgyhogy én emiatt nagyon nem mernék jóshoz elmenni, arról nem beszélve, hogy azért 100%-osan nem is hiszek benne, szóval most minek halljak egy olyan fél információt, ami lehet, hogy egy teljes bullshit. De azt tudod, hogyha mondjuk a Delfoi Jósdába mentél volna, akkor nem egy ilyet kapsz, hogy lesz három gyereked, meg nem tudom, mi lesz a könyves bizniszeddel, hanem tudod, mi volt a Delfoi Jósdá Nem. falára felírva? Ismerd meg önmagad. Ú, de szép, Szóval, tényleg. igen. Hát akkor azt kérdezném tőle, hogy x év múlva mondjuk boldog ember vagyok-e? És azt mondja, hogy nem, akkor viszont tudom, hogy valami változtatni kell. Aha. És akkor megkezdem, hogy mi? Mit kell változnod? Igen. Vagy hogy teljes vagyok-e, vagy elégedett vagyok-e. Meg nyilván érdekelne, mikor lesz gyerekem, de nem biztos, hogy jó lenne, ha mondjuk ezt egy jós megmondaná, hogy 3 év múlva, vagy 4 év múlva, mert akkor úgy az ember vagy, ha nem olyan helyzetben van, elkezdi keresni a lehetőséget, ha meg olyan helyzetben van, akkor pedig beleül a tutiba és várja. Szóval, hogy... De az nyilván a családalapításról is kérdeznék. Mi a legnagyobb lecke, amit ebben az évben tanultál magadról? Ha én nem hiszem el magamra, hogy elég jó vagyok, akkor mások sem fogják elhinni. Ez mennyire fontos lecke komolyan? És annyira jó, hogy ezt így elkezdtem kapizsgálni, tehát, hogy így ez nagyon, nagyon, nagyon. És erre így gyúrni kellett? Tehát, hogy elhidd magadról azt, amit szeretnél? Pszichológus. Munka, könyvek, olvasás, tudatosítás, meg a határok, meg a döntések, meg a meglépni dolgokat, amik benned vannak, és régóta gyülemlenek, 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 és egy-egy döntés is, vagy egy helyzet, vagy egy változás is segít abban, hogy még jobban megértsem azt, hogy szeressem magamat, meg higgyek magamban, mert akkor fognak mások is, meg akkor fognak szeretni mások is. Milyen álmodat adtad fel? Van ilyen álmod egyáltalán? Hát azért én 30, azt gondoltam még 20 évesen, hogy majd 30 évesen családanya leszek, meg már lesznek gyerekeim. Most ehelyett nekem a családom, a csapatom, a gyerekeim, a könyvesboltom és a könyveim, szóval hogy azt gondolom, hogy az élet abszolút kárpótolt, és nekem valószínűleg ez volt megírva. Tehát nem az, hogy legyen 3 gyerekem és úgy olvasgassak, hanem hogy hatással legyek, nem tudom, most épp 54 ezer emberre, meg hogy más dolgokat hozzak létre. Úgyhogy nem vagyok emiatt csalódott, meg azért hiszem, hogy el fog jönni az a pillanat így van, az életemben. Még tehát nem nem vagyok adtad el, fel. nem, de hogy is, sőt, nem vagyok elkésve, még el sem kezdtem igazából, nem, hogy nem adtam fel. De hogy azért ilyen szempontból, jó, mondjuk igazad van ilyen szempontból, az feladás-e, mert hogy nem én voltam az, aki döntött róla, hogy feladom, hanem így alakította az élet. Tehát lehet, hogy nem ez a jó válasz arra, hogy feladtam-e valamit. Most ezt csak elhalasztottad, szerintem. Igen. Mi a legértékesebb tulajdonod? Legértékesebb tulajdonom? Fú, basszus, sajnos nem az, amire most gondoltam volna egyébként, mert múltkor volt egy árverés, és képzeld, egy dedikált szerbantat lehetett, és lemaradtam arról a rohadt ricitről. Nem, meg tudtad volna hú, fizetni? Nem, meg képzeld el, hogy el... Hát van félretett pénzem, nekem mindig van, én nagyon spórolós vagyok. Tehát, hogy én nekem... És erre akármennyit áldoztál volna? Igen, egyébként ilyen 3-400 ezernél volt a licit, amikor láttam, de ugye simán lett az utolsó pénzem, fölment. Nem tudom, mennyiért mentem, mert teljesen megszüntették ott az antikvárium oldalán, nem lehetett visszanézni. De utána láttam egy hírt, hogy több volt olyan, volna. Több olyan kötet nem volt, mertem megnézni. Több ilyen dedikált, ami igen. 1 millió fölé is ment. Mondjuk lehet, hogy az lélektani határ lett volna az 1 millió, sőt, biztos, az már azért szerintem lélektani, de akkor biztos mondtam volna ezt. Legnagyobb tulajdonom? Legértékesebb? Hát a könyvesbolt. Mondjuk a bolt maga nem az enyém sajnos, de majd remélem egyszer az enyém lesz, de maga a cég, a könyvesbolt, a biznisz része az a legértékesebb tulajdonom.
nem csak anyagilag, hanem szívből is az a legértékesebb. Volt egy olyan kérdésünk is, most azt nem válogattam ide bele, hogy, hogy mi a legnagyobb teljesítményed az eddigi életedben, az is ugyanez lenne? Könyvesbolt, könyvkiadó. Na jó, akkor most már csak villámkérdésekkel traktálak, jó? Hosszú táv vagy rövid táv? Hosszú táv. Húsvét vagy karácsony? Karácsony. Szorgalom vagy tehetség? Szorgalom. Olasz vagy francia? Olasz. Palacsinta vagy gofri? Palacsinta. Spontán vagy tervezős? Tervezős. Uh-huh. Szöveg vagy dallam? Szöveg. És segítségkérés vagy önálló megoldás? Önálló megoldás. Nehezen megy a segítségkérés? Most már tanulom, mert az ember nem lehet úgy egy csapatnak a vezetője, ha nem tud segítséget kérni, de az tény, hogy sokkal jobban inkább vagyok az a típus, aki önállóan megoldja. Tehát, hogy nehezen. Folyamatos tanulás az, hogy kiszervezem a munkát, és az egy épülő rendszer legyen. Tehát nekem most ez a legnagyobb tanulnivalóm, ezért is szeretném, hogyha közeli jövőm az arról szólna, hogy többet tudnék fókuszálni a könyvesboltra, könyvkiadóra, mert nekem szervezetet kell megtanulnom építeni. Tehát, hogy 2 éve van cégem, most már hirtelen lett egy csomó ember, aki dolgozik nekem, velem, értem, nekünk, értünk, de hogy így, én ezt így, tehát ilyen, hogy mondják ezt, ilyen intuícióból csinálom, és azért ezt most már érzem, hogy ezt azért nem így kéne. Tehát nem azt mondom, hogy visszajövök az iskolapadba, de muszáj, hogy tanuljak ezen a területen, könyvekből, vagy coachtól, vagy valamilyen szakembertől, hogy jó tudjak benne lenni, mert hogy ezt nem lehet csak így csinálni, meg ilyen megérzésekből szervezetet építeni, és kicsit szerintem ez is erről szól, hogy merjek segítséget kérni, meg tudjak segítséget kérni, meg kiszervezni a munkát. Hát jó nagy kihívás előtt állsz még. De nagyon motivál, imád. Jézus Isten, ez szerintem én vagyok. Igen. Kinyomod? Az a baj, hogy le volt halkítva, de hogyha emlékeztetőt állítok, az rossz időben állítottam, ne haragudjatok. Semmi, úgyis olyan így lett volna a vége, csak akkor így lesz. Ne haragudj, igen, mert ne így legyen. Nagy kíváncsiság előtt állsz, hogy a telefonod folyamatosan emlékeztet valami elvégzendőre. Köszönöm. Tényleg ez lesz a tényleg, vége, hogy hát ez lesz a vége. Olyan ciki. Jó, nagyon szépen köszönöm. Én is. Szuper volt. Most hány évesnek érzed magad? Én amennyit te. Fiatalok vagyunk. Ez egy nagy feladat. Szerintem szülőnek lenni, és azt megadni a határokat egy gyereknek, hogy mibe bozoghat, vagy mibe nem. Most éppen a feleségem hívja, bocsánat. De azt látod, hogy a világ körülöttünk éppen egy nagy változásban van. Legyen, ebben vagyunk. Az emberiség ezt éli meg most, de én, mint Isten hívő, nem tudok ezen félni. Nekem ez egy problémám különben, hogy lehet, hogy ez hiányzott a gyerekkoromban, hogy dicsérjenek.